Vachman Zoltán édesapámként ugye nem csak a családi kötelék okán áll közel hozzám, illetve az emléke, hanem meghatározó szerepe volt abban, hogy végül mégiscsak építész lettem. Ő sem építésznek készült, ő képzőművész szeretett volna lenni, talán a festés állt hozzá a legközelebb, és Pécsett a művészeti gimnáziumba járt, de onnan aztán a műegyetemre már az építész szakra ment, ahol 1968-ban végzett, és nem sokkal azután már Pécsre került, és aztán 70-71 környékén pedig már az akkor alakuló műszaki főiskolai képzés is bevonzotta, és a Pollak Mélyen Műszaki Főiskolán alakuló építéstudományi, majd építész képzésnek az alapításánál már fiatal építész szakmagyakorlóként ott volt több társával egyetemben. Ő alkotó építész volt, minden mozdulata, minden gondolata az épületekkel volt összefüggésben, de ezt nagyon jól kamatoztatta az oktatásban, nagyon inspiratív volt, ahogyan előadott, vagy ahogyan konzultált a hallgatók tervezési feladataival kapcsolatban. Soha nem próbálta az ő meggyőződését, vagy akár csak műszaki jobb belátását, vagy stiláris jegyeit rákényszeríteni a hallgatókra, inkább arra ösztökélte őket, hogy ezeket fejtsék meg, és tanulmányozzák, és jöjjenek elő innovatív ötletekkel, mind az építészeti munkásságában, mind pedig az oktatásban, az újszerűség, a technológiai újítás, a digitalizáció, amellett, hogy ezektől ő személy szerint óckodott, de nem volt meggyőződve a mindenhatóságáról ennek a technológiai boomnak. Mégis, hogy az oktatásban ennek terepet kell adni, ez nem volt kérdés, és az épületeinél is a membrán szerkezetek, más feszített szerkezetek, nagy fesztávú szerkezetek, terepszint alatti szerkezetek, üvegszerkezetek, ezek mind a kor szellemben és a trendeknek megfelelő technológiát sokszor először Magyarországon, vagy meglepő léptékben és funkciókra alkalmazta. Mindez a nyitottság és ez a kíváncsiság jellemezte őt az oktatásban, illetve a hallgatókkal kapcsolatos kooperációban. A műszaki és informatikai kar jelene az tulajdonképpen akkor alapozódott meg, amikor az alapítók generációja, köztük édesapám, kellő időben, még akadémiai pályájuk zenitjének elérése előtt gondoltak arra, hogy a következő generációt fel kéne karolni. Édesapám amellett, hogy grafikus vénájú, igazi vérből művész volt, és annak is tartotta magát, terepet adott, és későbbiekben prioritása is volt a műszaki szakmaiságnak és tudományosságnak. Van, amikor a tudományosság műhelye, a doktori iskola megalapult a karon, abban jelentős szerepe volt. És ez a doktoriskola, a Braille Macer doktoriskola már a 100 körüli doktorandusz létszámmal körülbelül ennyien végeztek is az elmúlt, azt hiszem, bő 15 évben, amióta fennáll. Azt mutatja, hogy ez egy jó gondolat volt, és mára beért. Talán erre a legbüszkébb, azon kívül, hogy az általa tervezett épületek is állnak, de ha rangsorolni kéne, én azt gondolom, hogy a szakmai utódainak a sikerét azt még ennél is magasabbra értékelné. Ma is mintának tekintjük, mert azt gondoljuk, hogy kevés ilyen professzor van, aki eljutott odáig a saját habitusa révén, hogy ő adni akar már csak. Ez mondjuk fontos jellemzője volt szerintem Zoli bácsinak, ahogy mi hívtuk. A világörökségi projektbe hívott meg alkotótársnak, más akkori doktoranduszokkal együtt, tehát itt a pécsi ókeresztény sírkamráknak, az ókeresztény nekropolisznak a rekonstrukciós terveit készítettük együtt. És hát ilyen formán az a néhány év, amíg a doktoriskolában közösen dolgoztunk, hát az egy folyamatos alkotói, kontinuatív időszak volt, a végén pedig hát a sikert is hajlandó volt velünk megosztani. Az ő jelentősége abban van, hogy elég nagyokat mert gondolni. De ezek olyan ismérve kritériumok, ami révén tudtunk például főiskolai karból egyetemi karrá válni. És hát aztán ezt persze követték más szakok is, de gyakorlatilag ő úttörő volt ilyen szervezetépítési szempontból mindenképpen. Volt neki egy speciális nexusa a képzőművészetekkel, fogékony volt a képzőművészetek mellett egyébként a társművészetekre is. Ez a habitus, én úgy gondolom, hogy a pécsi képzés ismérve is lett olyan szempontból, hogy mai napig
és egyébként ez egyedülálló a hazai építészképzésben. A képzőművészetnek egészen más szerepe van a képzésünkben, mint máshol. Mai napig művésztanárok oktatják az építészeti rajzot, mai napig egyébként művészettörténészeket vonunk be, ahova csak lehet. Tehát másféle a kitekintés, más a nexusa a képzésnek a művészetekkel. Szerintem ez egy fontos örökség, amit mi igyekszünk is tartani és tovább örökíteni, annak ellenére, hogy műszaki képzőhelyről beszélünk. Ez az egész talán nem csak az én hobbim volt, talán másnak is, másoknak, nehogy Isten sok embernek fontos, de hogy ennyinek, azt nem gondoltam volna.